Gyorsan! Gyertek! Gyere, Happy, gyere gyorsan ide! Happy! Gyere, Happy, gyere! Gyere csak le! Nézd ide, mi van itt! Kiki, hozzátok le kis kutyát! Gyere, Kiki, ide! Hopp! Kiki, gyere csak! Mit teszem? Gyere, gyere, Kiki! Gyertek! Gyere gyorsan ide! Happy kell, gyere le! Gyere a Titivel! Gyere! Gyertek gyorsan! Nem, videózunk. Csak hülyeskedtem. Csak ez a fenyeget. Uha. Ajaj. Jaj, Pitu, nem éred el őket. Ez a hülye homa elmúlhatna. Hát, ja. Ja, az benne lesz a videóba. Egyedül maradtál? Gyere! Kis kuci! Ügyes vagy! Jó. Mindig egy kicsit, mindig, és akkor megszokja, akkor itt tudnak úgy játszani. Aha. Csak én eddig nagyon féltettem. Ő még kicsi, félteni is kell még sokáig. Szerintem még...